Nemzetközi együttműködési kultúráért nívódíjat az Európai Unió egész életen át tartó tanulás programja keretében megvalósított, kiemelkedő színvonalú oktatási és képzési projektek kaphatnak. Idén 11 intézménynek ítélték oda a nívódíjat. A díjazott Comenius Leonardo, Grundtvig és Erasmus intézményi együttműködések példaértékű és színvonalas munkájuk eredményeképpen részesülhettek a Tempus közalapítvány legrangosabb elismerésében. A díjazottak között volt a Szepsilackó Máté mezőgazdasági szakképző iskola és kollégium is. A Leonardo programok sikerét éppen a szakmai tapasztalat megszerzésének lehetősége adja, így számos iskola pályázik ilyen szakmai tanulmányútra a Tempus közalapítványhoz. Az idei évben most már több mint 2300 kiutazót fogunk támogatni ebben a programban, akiknek a döntő többsége az diák, szakközépiskolai diák, majdnem 2800 fő. És hát egyfelől pozitív, másrésztről negatív adat, hogy a diákoknak a fele, 855 fő, az hátrányos helyzetű. Tehát ez tényleg azt jelenti, hogy ők valamilyen elsősorban szociális szempontból hátrányt szenvednek, amit igyekszünk a programban kompenzálni, és tényleg ezek a gyerekek első alkalommal jutnak ilyen lehetőséghez, vagy ugye ez a program nyújt nekik lehetőséget arra, hogy külföldön kipróbálják magukat. A Leonardo da Vinci programban idén 5 intézmény kapott nívódíjat. A Sátoraljaújhelyi Szepsilackó Máté mezőgazdasági szakképzőiskola és kollégium projektjének keretében 8 diák utazhatott 3 hetes szakmai gyakorlatra dél-franciaországi vörösbor termelő magángazdaságokhoz. Az együttműködés során megtalálták azokat a szakmai kapcsolódási pontokat, amelyek meghaladják a hazai képzés lehetőségeit, és valódi hozzáadott értékkel bírnak a mezőgazdasági és borászati képzésben. Szabóné Novák Zsuzsanna szerint különösen fontos ez a szakmai tanulmányút az ő intézményükben, ahol sok hátrányos helyzetű diák tanul. Ez egy igen nagy lehetőség arra, hogy egyrészt világot lássanak, másrészt kultúrákkal találkozzanak, harmadrészt meglássák, hogy hogyan élnek, hogyan dolgoznak más országokban az emberek, és ennek hosszú távú haszna van, mert ez a személyiségükbe épül be ez a tapasztalat, nem biztos, hogy ő ezt most 14 évesen rögtön fogja tudni. Egy-két dolgot nyilván leképez magában, de hosszabb távon a személyiségébe úgy épül be, hogy össze tudja hasonlítani a későbbi a körülményeket, a lehetőségeket és a későbbi munkavállalása kapcsán. Ez azt gondolom, hogy egy megfelelő muníciót ad bátorságban is, meg tapasztalatban is. Az iskola a következő évben is támogatást kapott szakmai programjaihoz. 2013 őszén Franciaországba, 2014 tavaszán pedig Norvégiába utaznak a mezős diákok.